Ha most el tud menni vissza. Nem baj, van jó. Igen? Igen. Lefelé vagyok. Nem tudom, hogy mit szenved. Ugye 3 kilométerrel még a város. Vezetőnek a szerelő. Igen, igen. Üdvözöljük kedves utasokat a Békevőz ZRT villamosán. Az első megálló a Szalai utca lesz.
Ganda! You are right! You are so right! Menjünk a mellett.